Jézus az, akiben beleburkolózhatunk. Jézus az, akit ha magunkra öltünk, akkor nem fagyunk halálra az életünk végén. Csak ő az, akivel kapcsolatban, csak ő az, akivel beleburkolva, így mondja az alapigény, aki a fiúban van, szinte belecsomagolva. Ő az egyedül, akinek örök élete van. Csak azok maradnak meg. János evangéliumában azt mondja Jézus, az én atyámnak az az akarata, hogy annak, aki látja a fiút és hisz benne, örök élete legyen, én pedig feltámasztom őt az utolsó napon. Vagy egy másik helyen, én vagyok a feltámadás és az élet, aki hisz én bennem, ha meghal is, én. Jézus az egyedül. Ezért mondja az alapigény, úgy folytatjuk, akiben nincs meg a fiú, abban nincs meg az élet sem. Az agyon fog. Egyszer egy gyülekezeti tag azt mondta egy lelkésznek, temetés előtt. Tiszteltes úr, csak a feltámadásról ne beszéljen. Nem hiszem, csak a feltámadásról ne beszéljen. Akkor miről? Akkor miről beszél? Sorolja fel az álmodnak az érdekeit? Vagy mondja azt, hogy majd az idő mindent begyújt? Vagy engedjen a nyomasztó erőknek, a könnyek tengerének, aminek nincs vége, hogy nincs vigasztalás? Kérem, egyedül a keresztény igehirdető az, akinek Krisztus kegyelméből van válasza a halálra. És ez a legnagyobb küzdelmünk az életben. Minden kisebb küzdelmünkkel, betegségeinkkel igazából erre készülünk, hogy egyszer megállunk egyedül, és senki nem fogja fogni a kezünket. És a keresztény igehirdetőnek az az üzenete, hogy Jézus Krisztusban örök életünk van. Jézusban és Jézus erejében nem nevethet bele a halál. Mit jelent ez? Napokban ment el egy idős rokonom, mielőtt eljöttem volna a Cseplénybe, szombat este kaptam a telefont, hogy hazament a teremtőjéhez. Ritkában találkoztunk egymással, messze is lakott, de hitben élő asszony volt. Az utolsó 1-2 hónapban ez az asszony egyre inkább legyengült, egy esés folyamán kórházba is került, és a testi leépülései mellett szellemileg is tapasztaltuk, láttuk, hogy kezd leépülni. Nem emlékezett már emberekre, nem ismerte meg édesanyámat. Újra és újra, miután elmondott neki, hogy ki ő, 10 perc múlva elfelejtette, nem voltak eszében események, újra és újra ismételt dolgokat. És ahogy meglátogattuk a kórházban őt, döbbenetes volt látni, hogy szinte nincs már semmije. A ruha, ami rajta volt, nem az övé. Egészsége már nincsen. Méltatlanul bánnak vele a kórházban. Emberhez nem méltó módon, úgy éreztem. És az emlékei is hagyják el. Szellemi frissessége sincsen már. Nem volt szinte semmilyen. És miközben ott beszélgettünk, nem tudott másról beszélni, csak Krisztusról. Ott álltam, hogy valamiképpen talán vigasza legyek, és nem volt rá szüksége. Csak arról tudott beszélni, hogy milyen volt az élete, hogy mit nem hajtotta a pénzt, mert nem ez volt az ő sorsa. Ő Krisztusnak élt, Krisztusban élt. Ott láttam egy hallgatóasszonyt, aki énekelte a lelki próbáinkban, Jézus lét velem. Utolsó néhány napjára ki tudott jönni a kórházból, elment egy evangélikus idősek otthonába. Azt hitte, nem tudta, hol van, ugye otthon van, nem otthon van.
alig tudott magáról, éjszakákat csak zsoltárokat énekelt. Félig öntudatlanul már, és félig már odaállt volt. De énekelt. Krisztusról beszélt, és azt láttam, hogy egy egész életen át Krisztussal végigküzdött élet nem marad a halállal szemben egyedül. Csak a Krisztusban bízott, és mindent elvehettek tőle, testvérek, és mindent elveszíthettek, még az emlékeit is. De egy valakit nem veszíthetett el. Nem volt senki és semmi nyomán. És mégis ővé volt minden. Ott álltam könnyes szemmel, és azt láttam, hogy nincsen semmi. És ővé minden. Minden az ővé. Mert a Krisztus nem hagyja el. Akkor is, amikor a szellemi képességé már elhagyja, a Krisztus nem hagyja el az ővé. Nem volt semmilyen, és ővé volt minden, mert mi az, amit átviszünk? Ruha, pénz. Átviszünk a hitet a Krisztusban, a reményt, az örök életben és a szeretetet, ami Krisztussal bennünket összeköt. Amikor nincsen már semmi, akkor még mindig meg lehet mindenünk. Azt mondja ez az ige, hogy aki a fiú, azért az örök élet most. Aki a fiú, azért az örök élet most. Nem majd a jövendőben lesz az övé, hanem most az övé. És ez a második dolog, amiről szeretnék beszélni, hogy az örök élet, az ebben a világban elkezdődő valami. Az elején utaltam rá, hogy az örök élet az nem egy mennyiségi kérdés, hanem egy minőségi kérdés, amit irányban. Az nem arról szól, hogy egyszer majd a halál után elkezdődik, hanem az örök élet egyszerűen csak annyit jelent, hogy a Krisztussal élt élet. Ennyi. A definíciója, az egy minőségileg más élet. Ez elkezdődhet ám 14 évesen is. Elkezdődhet 16 évesen is, 20 évesen is, és 30 évesen is. A Biblia így gondolkodik az örök életről, mert azt mondja, az örök élet az egy minőségi ugrás, ahogy fogalmaztam az egyik este is. Az abból az állapotból, ami a halál állapota és a halálba visz, és nincsen válasz a halálra, Isten áttesz bennünket egy új állapotba. Kicserélje bennünket, a lelkét adja nekünk, és akkor minőségileg más életünk lesz. És ennek a minőségileg más életnek aztán mindegy, hogy a halál mikor érkezik el, 20 évesen, 25 évesen, 50 évesen vagy 70 évesen. A lényeg az, hogy egyszer elkezdődik az örök élet. És olyan izgalmas és jó és fontos meghallani, hogy a Biblia és az egyház és a papok és Jézus Krisztusnak leginkább az üzenete az nem csak a halál utánról szól, mert akkor mondhatná azt valaki, hogy hát ha csak a halál utánra van üzenetetek, akkor addig majd ráérek, majd nyugdíjas koromban eljön a templomban. Addig azért élem az én saját magam életét, beosztom úgy, hogy én akarom, aztán majd nyugdíjas koromban gondolok a halálra. Teljesen Bibliától idegen ez a gondolat. És egész héten erre próbáltam rámutatni, hogy aki a fiúban van, aki a fiú, azért az élet. Már itt és most. Az örök élet az nem valami távoli ígéret, pusztán az is, és jaj, de jó, hogy az. De arról is szól, hogy első este beszéltem, hogy aki a fiú, az az élet, és azt kapja meg, azt az életet, amelyik bőséges és kiteljesedett élet. Mert a fiú nélkül és a messiás nélkül sokszor csak kergetjük. Szaladunk a rend után, a szeretet után, a megelégedés után, csak hajtjuk, és soha nem érezzük, hogy teljességünk lenne, hogy elértünk volna valamit. És azt mondja az ige, hogy a messiás az, aki elhozza a megelégedést és a teljességet. Azért jöttem, hogy életük legyen és bőségben éljenek. Aztán beszéltem második este arról, hogy Jézus a világ világossága, aki megvilágítja a sötét életeinket, és nem engedi, hogy céltalanul zakatoljunk valamerre is, magunkat is és másokat is összetörjünk, hanem Jézus a világ világossága itt és most akar célt adni az életünknek. Harmadik este meg arról beszéltem, hogy Jézus a szabadító, hogy vannak fogságai, láthatóak, nyilvánvalóak, akár az alkoholizmusra gondolunk, akár játékszenvedélyre vagy bármire, de vannak nem ennyire nyilvánvaló fogságaink is, mikor nem tudunk szabadulni indulatainktól, attól,
attól, hogy valami sötét erő miatt olyanok leszünk, amilyenek nem szeretnénk, nem akarunk olyan szigorúak, kemények lenni, mint szüleink voltak, máshogy akarunk tenni a dolgokat, de mégis ugyanazok a viszonyulásaink. Jézus a szabadító, és ez itt és most üzen, kérem. És nem majd, nem tudom hány éves korunkban. És hallottunk tegnap este arról, hogy Isten a szeretet. Hogy Isten a szeretet, és ez a kulcsa mindennek. Hogy Isten a szeretetet hív. Szeretne nem csak toldozgatni, fordozgatni, hanem teljesen kicserélni, új, normális életet adni. És ezt nem tehette meg máshogy, csak hogyha a kereszten váltságot adott értünk. A déletekig cselekvő volt az ő szeretete, amelyik egyszerre érzés és cselekvés, ahogy a Bibliában ez kiderül. Aki a fiú, azé az élet. Már itt ezen a világon egy minőségileg megváltozott élet. És odaállt. És igen, ez az odaálltra való ígéret is biztos. És ez, ami megint üzen ez a gondolat, hogy már a miénk az örök élet. Annak örök életről bizonyossága van. Ez egy nagyon fontos keresztény üzenet, ahogy ebben a példában is a rokonomról beszéltem, hogy tudta, hova megy. Az imasétának is volt egy ilyen szakasza, ami ebben akart megerősíteni bennünket. Van bizonyosságunk arról, hogy örök életünk van. Van bizonyosságunk arról, hogy mi mindig a félelmek világában élünk. Mert azzal, hogy azt mondja a Biblia, hogy örök életem van, ez egy jelenvaló dolog, ez azt jelenti, hogy Krisztusban vagyok, és ezért nem kell félelemmel néznem a halálra. Ez egy ajándék, ezt nem veheti el tőlem senki. És ez micsoda bizonyosság. Tudjátok meg, így fogalmaz János a levelében. Azért írtam ezt nektek, akik hisztek Isten fia nevében, hogy tudjátok, örök életetek van. Hogy tudjátok meg. És ebben legyetek határozottak és biztosak. Örök életetek van. Ez már a tiétek. És bizony keresztényként is újra és újra megkísért a sátán bennünket, hogy elbizonytalanítson abban, hogy vajon Isten valóban ad nekünk örök életet. És felhoz talán újra és újra megbánt bűnöket már bűntudatképpen, és kísért bennünket. Nem engedhetünk neki. Ellene kell állni. Mert aki a fiú, azért már most az az örök élet, ami odaát is folytatódik.